Akkor folytatjuk. Igen. Második vagy? Igen. Az igen, az mi ez az autó? Tudom. McLaren. Nem tudom. Erre. Anyád. Kanyar. De nehéz ezt irányítani. Te jól tudod? És Hát, most nem éppen. Túl kanyargok a pályára, de milyen Aha. pályára az a kocsi? Nem, ja. Nem baj, kell egy ilyen úgyhogy... Most hogy nem mentél át szellemautóba? Szerintem átállítottál valamit, de tehát nem értem. Igen. Nem baj. Megyünk. Így, katasztrófa. Végtelen újra indítás van, hallod? Micsoda? Végtelen újra indítás van. Ja, tudom. Hát most úgyis lemaradsz mindig. Amúgy hogy kell újraindítást kérni? Backspace. Kontrollerem? Nem tudom. Mindegy. És hogy vissza kell tekerni, vagy mi? Nem, még csak letoltam egyet. Ujjaj. Ez nagyon epikus jelent volt tőlem. De kocsa szintén mindjárt. Nem tudom. Ezt nem is csináltad. Nem tudom. Nekem valahogy nem működik ez a visszatekerem. Backspace. Nekem nem mutatok el, nekem teleportál egyet. Miért az akkora előny, hogy végtelen nem van? Nekem hát Mindenkinek végtelen nem van, úgyhogy... jó van, csak Csak én én is mondjam, nem tudok bemenni. Pont úgy vissza. Meg a kocsi már egy kicsit túl. Akkor most keményen még bevágtunk. Ajaj. Kamera nézetet láthatom amivel. Ja. Azt képzeld, de annyi. Jó, hol van? Kipördül. Ez így jól megy amúgy. Most? Nekem igen. Nekem nem. Nem jó oldam nekem. Nem, mert a kocsi nagyon rohadt érzékenyen. Alig nagyon nehéz bevenni vele egy kanyar. Ez az autó... Tudom, mikor mentem, akkor én McLarennel mentem, normal McLarennel nem Mercedes-sel. Na az tényleg jó irányt menjenek. Ezt nem tudom rejteni. Nagyon rossz, ezt sokan mondták már amúgy. Nagyon szar ennek az irányítása. Meghúzik nekem már. Csinálni. Kipördülő. Szerintem kívülről nem is látszik, hogy mennyire nehéz. Hát leügyítem a kocsit eddig. Jó. Jó. Ez az üldözői mód, tudod, mikor így... Ilyen belső kamera nézetből, vagy hogy mondjam, tudod a... Jó van, ez a kocsi már géptelen csak megy. És oda, ha beérek. Pedig még be se kapcsoltam a valódi rombolhatóságot, hogy neki mész egy falnak, azt szarrá megy az autó. Igen, akkor beérek, akkor lehet. Úgyhogy nincs olyan, hogy Vagy lerobbanom. Pedig úgy jó. Ó, már nincs elég hogy beérek szerintem. De hogy nem van meg. Figyeld meg az elkedőt. Ajaj. Jó.
Nagyon epikus volt. Úristen! Jó, sikerült. Akar driftelni, aztán sikerült. Megérkeztem, az a lényeg. Betolatott. De ez az az autó, amivel ne legyetek soha. Igen. És még egyszer ezzel leszünk úgy, hogy... Ja, már átállítottam véletlenül az a fajták. Amúgy nem sípolok? Nem. Jó van. Na, indul is. És felül vagyok. Jaj, túl sok kanyar. Ez így nem lesz jó. Ajjajjaj, jó bevettette. Ja, te is itt vagy még? Elteleportáltam. Ez volt az egyik első pálya volt, ugye még a játékban amúgy. Hát ott egy kicsit jobb kocsival vagyunk, ami nem így megy. Úgy van. Ugye. Kösz. Jó van. Menjünk. Kis napom. Ugye ez rövid? Ó, jó gyors egy kis piros csík, az is hát. Megérkeztem, szevasz. Azt látom. Így. Földülés. Hát a végén visszanézem ezeket a top megérkezéseket. Én is. Külön videó lesz belőle. Az. Jó van, bazd meg. Hoppá. Így felakadtam egy oszlopba. Jaj, én azt hittem, még ide néztem a mini térképet. Kezdem el szokni a kicsit. Így kör végére. Hopp. Várj. Nézzél, még beérkezek. Látom. Hát ez nagyon csodálatos. Vége van akkor? Aha, Akkor sziasztok. hello.